Sziasztok! Hernek Gábor vagyok, a Ergon Plus Kft. Tulajdonosa, ügyvezetője. Mögöttem egy Perard Interbene 30-as átrakó kocsit láttok, amelyet Kőrösladányban találtunk kamera végre. Ebben a gazdaságban, a Kőrösladányi Mezőgazdasági Kft-nél már a második Interbene kocsiként szerepel. 2025. június elején érkezett a kocsi, tehát ennek a kocsinak ez az első szezonja, amit dolgozik. Már jó néhány hektáron és tartályon túl vannak ezzel is a srácok. A gazdaságra annyit kell tudni, hogy 4200 hektáron gazdálkodnak, majd 2000 hektár ebből a gabona. 4 kombájnnal folyik a betakarítás, ez a második átrakókocsijuk. 2 brigádra vannak osztva, mindkét brigád egy S790-es kombájnnal dolgozik. Tehát a 2 kombányt szolgálja ki az 1.30 köbös átrakókocsi. Ugye mindkét kombány megközelítőleg 14 000 liter kapacitással rendelkezik. Ugye így a 28 000 meg egy kicsi plusz, ami át tud kerülni a kocsiba. És a technológia szerint az átrakókocsi az, amiről a tábla szélén áttárolják a srácok a betakarított terményt. Esetükben nem kamionokra, hanem sima hagyományos mezőgazdasági pótkocsikra, jellemzően 3 tengelyes pótkocsikkal dolgoznak, és így hordják be a szemet a raktárba. Más gazdaságokban nyilván akár távolabbi szállítás miatt kamionra is lehetne tárolni. Maga az átrakókocsi egyébként egy különleges átrakókocsi, hogyha megnézitek a piacon felelhető más átrakókocsikkal szemben, ennek a kocsinak az oldaláról nyílik a csiga, hasonlóan a kombájnokéhoz, és ennek a megoldásnak köszönhetően ez a csiga nem egy on-off jellegű, mint a többi átrakókocsi, azaz vagy átrakunk, vagy nem rakunk, és vagy kinyitottuk a csigát, vagy nem nyitottuk, és csuktuk össze teljesen, hogy összekapcsoljanak a körmök, hanem ennek az esetében ez a csiga bármelyik pozícióban képes kitárolni. Legyen az akár ez az árpozíció, de 170, illetve kiviteltől függően 190 centi magastól egészen 430 centi magasságig nyitható a csiga, és bárhol képes az ürítést megkezdeni. Ennek a technológiának köszönhetően nem csak a betakarításkor használható, hanem jól tudják használni, mint ahogy ez a gazdaság is azért választotta ezt az átrakókocsit és nem bármelyik másikat, vetőgép feltöltésre, vagy adott esetben műtrágyaszóró töltésre. Ebben a gazdaságban műtrágyára nem használják a kocsit, vetőgép töltésre viszont annál inkább. Ez is volt a fő szempont a választás során, hogy alkalmas legyen erre, különösebb átalakítások nélkül a kocsi. Köszönhetően annak, hogy ennek a kocsinak 5 méteres a csigája, tehát oldalirányba 5 méterre nyúlik ki a géptől, így bőven képes arra, hogy feltöltse az adott vállalkozásban használatban lévő védestad rapid vetőgépeket, melyekből 2 is van. Egy napra való mennyiséggel tudják kiengedni így a gépeket, különösebb utántöltést nem igényel, tehát reggel feltöltik ezt a kocsit, kihozzák, és ezzel el vannak egész napra. Ez volt az egyik fő szempont a választás során. Nyilván a második kocsi választásakor pedig az volt a szempont, hogy már van egy, amivel maximálisan elégedettek a gazdaságban, így nem látták okát annak, hogy ne ezzel a márkával folytassák a munkát. Az előző modell az egy Interbene 27-es volt, ennek az utódja lett ez a 30-as, amiben értelemszerűen továbbfejlesztésre kerültek különböző funkciók. Ennél a kivitelnél fontos megjegyezni, hogy már egy darab kardánnal van megoldva a hajtás, korábban ez 2 darabból állt össze, most egy hosszú kardántengely hajtja meg a gépet, és a kardántengely indításakor egyszerre indul az alsó összehordó csiga és a kitároló csiga, majd egy hidraulikus reteszeléssel, egy sublerrel engedjük rá a terményt a csigára, így csökkentve a traktornak a terhelését. Körülbelül 7-8%-nyi teljesítmény növekedés az, amit el tudtak érni egy ilyen átrakókocsi használatával, hiszen a kombány menet közben tud üríteni. Eközben még folyamatosan megy a betakarítás, tehát az az idő, amíg egyébként leüríteni, illetve a tartályát a kombánynak, az is a betakarítással tölthető.
Egyébként a gyártó kínálatában 40 köbméteres, 46 köbméteres, 52 köbméteres, illetve nyilván egyedi rendelésekre ennél nagyobb gépek is elérhetőek, illetve a gyártó kínálatában szerepel még egy X-Flow nevű terményáttároló kocsi, amelyet majd egy másik videóban fogunk megmutatni. Annak különlegessége az, hogy egy széles felépítményű megoldás, egy V-alakú kialakítással, ahol ugye a termény magától csúszik rá a csigára, ott nincs összeordó csiga, és hagyományosan 2 darabból áll össze a kitároló csiga, tehát az a konkurensekhez hasonlóan ugyanúgy vagy teljesen kinyitjuk a csigát és kitárolunk, vagy nem tárolunk ki megoldású. Amit még talán fontos elmondanunk a gyártóról, hogy ez egy Franciaországban lévő gyártó, családi tulajdonban van, nem egy multinacionális giganagygyártó. Ennek tükrében viszont elmondhatjuk azt is, hogy odafigyelnek arra, hogy a gazdák mire vágynak. A helyi francia gazdákkal szorosan együttműködve történik a fejlesztés, illetve várják tőlünk is a visszajelzéseket. A gyártásban egyébként trágyaszórók vannak még, illetve hagyományos hátrabillentő típusú pótkocsik. Ez a Perárt kínálata. Hogyha kérdésetek van, akkor forduljatok hozzánk bizalommal. A www.hergond.hu oldalon megtaláljátok az elérhetőségeinket, írjatok bátran, keressetek telefonon.